Con tus labios rosados yo me muero por una prueba de placer. Siempre que estoy a tu lado, lo que siento nadie más lo podrá saber. Vamos y sin censura, yo te hago todo a ti, dulzura. Que para eso entre yo solo cuenta todo. Y si tú quieres te... Welcome in Dominican Republic. Pam, pam, haciendo locura en la mañana. Si alguien te pregunta no ha pasado nada, solo amaneciste en mi cama. Dale, bésame, ven y atrápame. Hagamos jueguitos que de chiquito no pude hacer. Kiutásom a Szent Tomásra, de a Covid miatt nem nagyon lehetett utazgatni. Végül jött egy opció, úgyhogy elindultam Budapestről, Párizsban töltöttem egy éjszakát. Úgy kezdődött amúgy az egész kaland, köteleztek Pesten, hogy adjam fel a bőröndömet, ami nem érkezett meg velem együtt Párizsba. Végül egy kisebb tortúra árán visszakerült hozzám, akkor innen elindult a szarlavina. Párizsból mentem Szent Martinra, barátainknál 3 napot töltöttem. Ott vártam meg igazából a csatlakozást US-re, Szent Tomásra, a Zsolthoz Puerto Ricón keresztül. Megkértem minden engedélyt, virtuálisan volt Covid-tesztem, minden rendben volt, mindenhol visszaigazolták, hogy várnak szeretettel, beléphetek, nem lesz semmi probléma. Puerto Ricóban a határvédelem lekapcsolt. Egy nagyon kellemetlen éjszakát töltöttem fogdában, mert azok a körülmények ahhoz hasonlíthatóak. Elvették a cipőfűzőmet, úgy kezdődött az egész tortúra. Tudtam, hogy át kell kicsit kalibrálnom az elvárásaimat a következő 24 órára vonatkozóan, mert nem sok jóra számíthatok. Konkrétan úgy kezeltek, mint egy bűnözőt. Várakoztattak, hosszú órákon keresztül elvették minden cuccomat, nem engedtek telefonálni sem, tehát a Zsoltnak sem tudtam jelezni, hogy mi a franc történik velem. Ő meg addigra meg már ugye kiment elém a reptérre, gondolván, hogy megérkeztem már, de közben engem megállítottak ugye Puerto Ricóban, és egyszerűen nem volt lehetőségem jelezni neki ezt a kis anomáliát. Nem adtak enni, vagyis lett volna mit enni, de az nekem sajnos nem felelt meg, nem azért, mert finnyás vagyok, hanem egészségügyi okokból. Az éjszakát egy terembe bezárva kellett eltöltenem, a földön aludva úgy, hogy izomnyomatták a klímát, és adtak egy pokrócot, amikor kértem még egyet, mert annyira fáztam, akkor azt mondták, hogy ez nem wellness szálloda. Téli ruháimat, amiben elindultam, azokat nem vehettem ki a bőröndömből. Ha WC-re akartam menni, vagy csak megszólalni akartam, mindenhez engedélyt kellett kérnem. Szörnyű volt. A legrosszabb talán az volt, hogy tökre úgy éreztem, hogy teljesen egyedül vagyok, kiszolgáltatva nekik, és nem tudok szólni senkinek. Mikor szabadulhatok, vagy mikor folytathatom az utamat, semmiről nem kaptam semmilyen információt, csak így rájuk kellett bíznom magam, hogy ők majd csinálnak velem, amit akarnak. A következő, ami történt, hogy azt hazudták nekem, hogy vissza kell utaznom Szent Martinra, és mivel a légitársaság hibázott azáltal, hogy felengedtek a gépre, ezért az ő felelősségük, meg az ő költségük az, hogy engem visszajuttassanak Szent Martinra, hiszen ott volt szállásom, meg lett is volna, csak hogy nem ez történt. Hanem az történt, hogy már a beszállókapunál gyanússá vált nekem, hogy a beszállókártyát nem mutatják meg, úgyhogy elkértem az őrtől, hogy hadd vessek már rá ugyan egy pillantást, és akkor vettem észre, hogy egy Dominikai Köztársaságba tartó járatra szeretnének feltenni, úgy, hogy én végig abban a tudatban voltam, hogy Szent Martinra megyek. És amikor megláttam, hogy hova megyek, akkor
megmondtam, hogy én nem szállok fel a gépre. Végül nagy könyörgések árán, meg a Zsolttal addigra tudtam egyeztetni, megbeszéltük, hogy jó, szálljak fel nyugodtan, és ő oda fog jönni értem a Dominikai Köztársaságba. Azt sem tudtuk, hogy oda milyen beutazási feltételek vannak, mert azt sem mondták meg. Az se volt biztos egyáltalán, hogy a reptérről kiengednek, vagy hogy onnan nem küldenek el máshova. Tehát egy teljes káosz volt az egész, nagyon rossz élmény volt, és ami miatt ez az egész történt, Covid ideje alatt az Egyesült Államok területét tranzitolásra sem lehet használni, tehát átszállni sem lehet az Egyesült Államok területén, ha Schengenből érkezel. Bizonyítanod kell azt, hogy te 14 napot eltöltöttél Schengenen kívül, tehát hogyha Szent Martinon nem 3 napot maradok, hanem 2 hetet, akkor simán átengedtek volna Puerto Ricóban. Simán átszállhattam volna Amerikába, de mivel csak 3 napot voltam, ezért fennakadtam. Leszálltam Dominikán a repülőről, simán kísértáltam a reptérről, a kutya nem kérdezte, hogy van-e Covid-tesztem, vagy hogy egyáltalán mi van. Zsolt addigra foglalt nekem egy hotelszobát, elmentem taxival, másnap jött a Zsolt, megvártam őt a hotelban, és akkor onnan indult a 2 hetes kalandunk. Szóval így kerültünk a Dominikai Köztársaságba, és ezt a nagyon negatív helyzetet kihasználva, hogy megpróbálunk kihozni belőle valami jót. Vamos y sin censura, yo te hago todo a ti dulzura. Que pa' eso vente, yo solo cuéntatelo. Y si tú quieres te pone a buscar. Es como tú lo mueves, pa pam pam, haciendo locura en la mañana. Si alguien te pregunta no ha pasado nada, solo amaneciste en mi cama. Dale, bésame, ven y atrápame, hagamos jueguitos que de chiquito no pude hacer. Dale, bésame, ven y atrápame, que ahora adultos sabemos bien lo que vamos a hacer. Tu piel caramelizada, el pecado pronto voy a cometer. Esa. Így kibírom nyitni a szemem. Egyébként nem tudom kinyitni a szemem, mert olyan erős a napsütés. Vamos y sin censura, yo te hago todo a ti dulzura. Fekszek Dominikán a Punta Cana, Bana, mit tudom milyen beachnek, a mit tudom milyen Bravo hotelnek a medencéjének az egyik partján. Várom, hogy kinyisson az étterem. Aztán megyek, étkezek valamit. Gomboska az általában ilyen 1-1,5 kg gyümölcsöt szokott fogyasztani, fél grillcsirkét, 80-85 dekagram köretet. Utálom ezt a nyaralást, mert semmi más nem csinálunk, eszünk, és itt ki van rakva elénk az étel, all inclusive minden. Tegnap éjszaka esett az eső, fölugrottam, körbeszaladtam, az összes ablakot becsuktam a hotelbe, a párnákat a bárból bevittem, hogy ne ázzanak el. A szokás hatalma. Dominikában, a Köztársaságban most voltam életemben először, és soha a büdös életbe többet nem szeretnék visszamenni. All-inclusive ellátással voltunk a hotelek nagy részében. Egy nagyon durva ételmérgezés lett a vége. Egy teljes éjszakát végighánytam, a Zsolt cserégette a borogatást a fejemen egész éjszaka. Kimerültem lelkileg is, meg fizikailag is ebben a 2 hétben, Puerto Ricói kalandtól kezdve egészen a dominikai tartózkodásunk végéig. Koszos volt, zsúfolt volt, egyszerűen csalódás után ért minket, a hotelek színvonala, az 5 csillagosoké is egyszerűen minősíthetetlenül szar. Csapó 2. Tedd össze magad, Gombos, gyorsan! Mondd el, most mondjad! Boca Chicai 5 csillagos hotelről kell beszélned, milyen az első benyomásunk, és hogy átbaszásnak érzed-e, és hogy Európában ez hány csillagot kapna? Ami itt 5 csillag, az Európában szerintem a 2. Épp hogy megkapná. A higiéniai feltételeknek biztos, hogy semmilyen téren nem felel meg. Az étkezőben nem mertünk nagyon tenni semmit. A szoba felszereltsége nem fedi azt, amit mi lefoglaltunk. És azért 2 éjszaka $1400 durván. Azért az pofátlanul sokán. Meg azt, hogy 5 csillag, és ez abszolút nem 5 csillag, rendesen felháborító körülmények vannak. Egyébként így a
az egésznek a minőségét, meg is mutatom. 2 opciót lehetett kérni, az egyik az, hogy kertre nézzen, a másik az, hogy medencére nézzen, ja, meg lehetett még tengerre nézőt. A tengerre nézőt azt nem kértük, mert mi mindig tengerre nézünk. A medencére való kilátást azt azért nem akartuk, mert ott lehet, hogy zsivaj van, meg zaj van, akkor legyen a kert egy kis zöld, egy kis nyugi. Na most megmutatom, hogy mi volt ez a kert, és mi volt ez a kis zöld és a nyugi. Na, ez a kertre néző kilátás, ezt úgy kell elképzelni, hogy ha valaki van, aki most ezt nézi és Kiskunhalasról nézi, akkor a Baromfi Feldolgozó ZRT, ami ott van a vasútállomás környékénél, na annak a belső udvara lehet ilyen, vagyis hát már szerintem annak se ilyen a belső udvara, 20-25 évvel ezelőtt. Ott még annyi van, hogy vannak ilyen zöld konténerek az udvaron, és az csirkebéllel van tele. Egy konténer csirkebél. Abba azért ugrani egy seggest. Nem arról van szó, hogy finnyásak lennénk, hogy idejöttek az európaiak, és semmi nem elég jó nekik. Tényleg kritikán alul. Arról nem is beszélek, hogy 2 éjszakával ezelőtt én felmérkezést kaptam. Az előző hotelben, ami szintén 5 csillagos volt, de az is maximum 3-nak felel meg Európában. Lehet, hogy mi vagyunk a balfaszok, és egész egyszerűen arról szól az egész, hogy lehet, hogy nem tudjuk használni a Bookingot. Szarul keresünk, lehet, hogy az 5 csillag az nem 5 csillag, lehet, hogy itt 12 csillagost kellett volna beállítani. Valóban én állítottam be, hogy 5 csillagos legyen, de nem néztem meg, hogy van-e 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tehát nem azért állítottam be az 5 csillagot, mert az egy ilyen közép, hanem úgy voltam vele, hogy ha már itt ragadtunk, akkor basszunk oda. Hát azt gondolj bele, $1400 fizettem 2 éjszakáért. Érted? Mert oké, hogy 400 000 forint Magyarországon, de egy havi fizetés. Se. Étterembe megyünk ki inkább enni. Igen. Pedig itt is kapnánk kaját. Igen. Napi 3-szor. És most meg tudom mutatni, tehát nagyon durva vaznak, és tényleg nem az, hogy finnyásak vagyunk. Oké, nagy! Azt nem lehet azt mondani, hogy nem nagy, meg úgy első ránézés, amikor bejöttünk, nem gondoltuk volna, hogy ilyen szinten okádék, hogy így konkrétan az egész csempe így mindjárt leesik itt. Nyilván az nem venne el az élményből, hogy itt vagyunk, hogy most leesik a csempe a falról, hogyha kiesett a fuga. Jó, nem is bántam, tehát tényleg nem akarok rongálni. 20 évvel ezelőtt lehetett egy zseniális hely. Mérete van a zuhanyzónak, tehát nem mondom. Ez az ilyen egyiptomi tisztaság. Tehát így aki már volt Egyiptomban, azok nagyobb többséggel vannak szerintem Magyarországon, mint akik Dominikában voltak. Tehát ők azt mondják, hogy ki van takarítva, de semmi. Valójában az a baj, hogy nincs meg az a higiéniai alapkövetelmény. Valószínűleg egyébként az volt a hiba, hogy mi ezt így ketten önállóan próbáltuk leszervezni magunknak, válogattunk is hotelek között. Valószínű, hogyha ezt egy szervezett utazás keretében visszük véghez, akkor egész más minőségben történik meg az egész.